Az egy 5 éves program, tehát ott végig kell követni, hogy mi volt a blokkazonosító az elején, hogy változott, tehát hogy könnyen átlátható legyen, akár a táblaváltozások, tehát lehet, hogy ő egyik évben egybevetette, következő évben ketté vágta azt a táblát, akkor azt itt látni kell. És akkor itt vannak az összesítő, ami nem AKG-s, tehát a normál területeiről a gazdálkodó itt leírja az adatokat. Itt is be kell pipálni, hogy be kell írni, mi volt a növény, naturás terület, nitrát érzékeny. Tamási Balázs mezőgazdasági tanácsadó éppen azt mutatja, miket kell feltétlenül rendszeresen kitölteniük a mezőgazdasági termelőknek a gazdálkodási naplóban. Ha ugyanis ezt nem teszik, a különböző támogatásban részesülő vállalkozók bizony még a támogatásukat is megvonhatják. Ezek meglétét a Tolna megyei kormányhivatal növény- és talajvédelmi főosztálya és egy másik hatóság is ellenőrizheti. Gazdálkodási napló benyújtását el kell végezniük, ez január végéig, január 31-ig határidős. Nem mindenkinek kell természetesen, de elég sok támogatási programban résztvevőknek ezt be kell adni. Ezen kívül, amit azért mindig el szoktunk mondani, hogy a gazdálkodási naplót, vagy ahhoz hasonló adattartalmú dokumentumot mindenkinek érdemes vezetni, mert ezt egy ellenőrzéskor mindenkitől kérhetik. Tehát ez nem csak annak van ilyen kötelezettsége, akinek be kell nyújtania, vezetni szinte mindenkinek, aki területalapú támogatást igényel kell, tehát kérhetik tőle. Benyújtani, akiknek kell, az például az agrárkörnyezet gazdálkodási kifizetés, tehát köznapi nyelvén AKG-seknek, ökológiai gazdálkodóknak, akik erre támogatást kérnek. Sokan nem tudják, de nagyon lényeges, sok terület van, Natura 2000-es terület, aki erre támogatást igényel, természetesen őnek is kell. Egy néhány éve van a természeti hátránnyal érintett területek kategória. Régi katos, tehát kedvezőtlen adottságú területek volt ez régen. Ezt egy kicsit átdolgozták, de nagyjából azoknak kell. Ezt mindenki a terület alapú támogatásában látja, hogy ő pluszba igényelt erre egy plusz támogatást. A különböző vízvédelmi, élőhelyfejlesztési célú támogatásoknál. Az élőhelyfejlesztési célú nem termelő beruházásoknál, például gyeptelepítésnél, méhlegelő telepítésnél is ellenőrizhetik ennek a naplónak a meglétét. Zömében én úgy látom, hogy akik AKG-ba vagy ökológiai gazdálkodás támogatásába benn vannak, ők azért ezt tudják biztosan. Hát a többiek azért nem mindenki. Szerintem abból azért naturások, természeti hátránnyal érintett területesek, gondolom, sokan elmaradnak. És hát amit még fontos tudni, hogy sok vidékfejlesztési programos támogatás, egyéb pályázat is kérheti a gazdálkodási naplót. Van egyrészt az AKG és ökos területekről külön, egy kicsit részletesebben kell adatokat nyilván tartani, és van egy a csak normál terület alapú támogatásban részesített területekről, tehát a nem AKG ökos területekről egy lista. Ezután van egy műveleti lap, amin mindenki leírja az adott táblán, adott évben sorba vég, hogy január 1-től milyen műveleteket végzett. Ezen kívül a permetezéseket külön összesíteni kell, tehát van egy permetezési napló, AKG esetében növényvédelmi megfigyelést is kell végezni, erre is van egy napló, mindig az adott megfigyeléseket le kell írnia a gazdálkodónak, legeltetési, trágyázási naplók. A mezőgazdasági termelőknek a talajmintavételre is érdemes odafigyelniük, mert egy rendelet alapján ezt is ellenőrizhető a hatóság. Szakzsargonban csak nitrát rendeletként emlegetett, a mezőgazdasági területek, termőterületek nitrát szennyezését védő törvény, rendelet alapján kötelező a nitrát érzékeny területeken talajminta alapján a tápanyag kijuttatást végezni. Tehát ez azt jelenti, hogy ha valaki műtrágyát szórna a területére, akkor a kijuttatás pillanatában rendelkeznie kell 5 évnél nem régebbi talajvizsgálati eredménnyel, és hát természetesen az eredmény alapján kell, hogy ő kiszámolja a kijuttatandó tápanyagokat. Október 31 és február 15 között nem szabad trágyát kijuttatni a termőföldekre.
Természetesen emellett ezen az időszakon kívül is vízzel telített és átfagyott talajra se szabad trágyát kijuttatni. Erre érdemes figyelni a gazdálkodóknak, mert azért ebből is komoly büntetések lehetnek, ha ezt megszegik és kiderül. Fontos dolog, hogy könnyen oldódó nitrogéntrágyát tilos kijuttatni abban az esetben a betakarítás után, ha már abban az évben nem kerül növényvetésre a területen. Szintén lényeges dolog, hogy 12%-nál nagyobb lejtési területen csak azonnali bedolgozással, egy napon belüli bedolgozással lehet trágyát kijuttatni, 17% fölötti területen pedig nem szabad trágyát kijuttatni. A nitrát rendelet szerint az előző évben kijuttatott trágyát is jelentenie kell minden gazdálkodónak elektronikus úton. Erre március végéig van módjuk.